Aha. Ha még egyszer szórakozik, akkor abba fejezem. És meg kezd idegesíteni. You found him, even though you said you wouldn't and threatened me with assassination. I'm so happy you changed your mind. You're not an assassin after all, and I take back all the bad things I said about you publicly whenever I could. Thank you, thank you, thank you. You've done good here today, noble child. You've returned my shmoo to me, which is just about the exact opposite of assassinating me. I'm forever in your debt. Hát az vagyok. Rather, I would be if we hadn't already agreed that we'd be square if I gave you this weird shrunken finger I found. Here, why don't you take card as a bonus? And don't let anyone ever say the Count isn't unpredictably nice at random intervals. Okay, fare thee well. Thanks for not killing me. And watch out for assassins! Kicsit paranoiás, de ez nagyon jó. Oh. De most nem tudom, honnan jöttem. Menjünk arra. Pinkis. Jó, nem akarok veled beszélni, hagyják. De várjál. Vissza kéne menni a Niskához. Jó, hagyja nekem. Most valami a gőzöm sincs már, amelyek jön, meg ezzel is kell beszélni. You have? Describe him to me. Jó Isten. Ja, ez lesz jó. That's just logical of him. Thank you. The more I know about him, the more I can build an accurate, predictive model of his behavior. Terrific! Ja. Akkor nem arra megyek. Nem tudom, honnan jöttem, merre megyek. Ilyen térkép nem segít semmit, nem érdekel. Ez az ide jöttünk vissza. Jaj, beakadtam. Végre itt vagy. What were we talking about again? That finger. It reminds me of something. It was the fight with the king, and he and I and we. I'm afraid it's gone. But it's become clearer. Bring me more. I need more to remember. What were we talking about again? Do I need objects? Na jó. Sokra vagyunk ezzel. És most visszamegyek. Szóval most nem kell beszélnem, jó? Most nem tudom, hova megyek már. Ó, mi van ott? Nem, már innen nem tudom elülni. Baronesshez is el kéne jutni. Hogy ennéd meg azt. Várjunk, itt voltunk már, nem? Ja. Ezért akartam visszamenni, mert ott lehet tovább menni akkor az Assassin mániástól.
Az merre is volt? Jaj, de jó. Jaj, ne, akkor megint elkezdi. Jó, akkor abba fejezem. Na jó, hol a rákba vagyok? Ez az. Jól le lehet tévedni. Erre mi van? És kb. Nem tudom, hova megyek. Nincs erre semmi. De van, de most ezen igazodj ki. Ugye megtalálom. Még szírelgek itt párat. Itt volt a hülye. Na. Lázán furán jelzi. Erre kell menni. Kicsit megmozgatjuk a bábukat, és akkor arrébb megy ez a úremberke. Ez most honnan ment el? Remélem innen. Igen, na jó Isten. Nesze. Na, ez a térképű él ez. Nem lehet tudni, mikor merre kell menni. Elmegyünk erre. Jó, futok, akkor beleakadok mindenbe. Erre mi van? Kell egy kulcs. Megyek tőled valamit, na gyerek. Nem tudom micsoda. Ó, ott is van moni. Elmegyünk arra. Ott van valaki. Cool. Hello, Ethan. You're not asking the right questions. You're still not asking the right questions, but I wonder if you can help me, even. My sisters, the children of the king aren't the only triplets in Threedom. In the middle of this war, my twins disappeared, and like you, I feel like a part of me is missing. Can you find them for me? That's not important. You'll know them when you see them. After all, you knew me. If you find them, tell them to meet me at the safe spot, over by the sword bridges. Find us there once we're all gathered, and I will have something for you. You'll find us among the teapots, in the trenches, and under the ground. I hope to see you again, even. Opa. Talán mindig itt vagy. Nesze.
biztos arra kell menni, ugye? No. Egy zizog a kontroller. De jó. Ez Duke-nak a doménje. Sir, 1,000 apologies, sir, but your mid-afternoon cake was burnt in the chef's oven. A cake flambé? Oh, how delightfully decadent. I'll take the whole thing. But sire, it's burnt to a crisp. Ooh, a new flavor I haven't experienced for years. What an amusing diversion. Have chef serve it to me at dinner, and if he refuses, kill him. And then yourself. Yes, sir. Színéget tortát megeszi, vagy sütik. The Duke certainly lived in style. Oh, it was all a show. And the horrors of war did sometimes bleed through the artifice the Duke had constructed. But if he ever noticed it, he certainly never let it show. Jaj, te is mit akarsz, na gyere. You don't fit in here, my dear. Ez a Henry. Ah. Yes, I expect you are. We don't get many visitors here. Those that come tend to be unable to leave until the party ends. Which, of course, it never does. Have you tried the cake? Jaj, várjál, nem akarok mondani. Nem kell itt harcolni még, vagy mi? Ó, mennyi kérdőjel, te jó ég. Sokat segített a térkép. Olyan, mit akar ez a hülye? Ezt lehet beszélni? Várjál. Nagyon fölöbb így. Na nézzük, mit akar. You may approach. No. This simply will not do. That is not how you greet a duke, child. Leave, and return only when you can greet me properly. Hey? Hát jó. Itt valami? Nincs. Ettől kell tanulni. A pleasure to make your... Look at you, child. Why, you might as well be dressed in rags. Who are you? And what brings you here? Oh no, child. That is not how you introduce yourself in conversation. You must always curtsy first. Oh no, heavens no. You want just a slight bob at the end, child. It's always so unseemly when a lady goes down too far and then snaps her head up like a drinking bird. Here, like this. Mit tudom én legyen ez? Oh, wonderful, wonderful, yes. Perfectly wonderful. Now, Biztos. what did you want to discuss? Oh, heavens, yes, I could. However, I won't. I'm much too important to be a schoolmaid to some roustabout. Nem gondolom, biztos. Nesze etikett. Well, I never. Hello, darling. You're a long way from home, aren't you? No, darling. That's not how you address a superior. In this kingdom, whenever you meet someone of a higher station, you must always begin by saying, "Begging your forgiveness, sir or madam."
you go, darling. Now go on, run along. Na, meg is tanultuk. Istenem. Ezt is meglőjük. Puff. Look at you. You're the spitting image of an unskilled laborer. Perhaps a chimney sweep? Child, no. You simply can't address people this way. You must always use their titles. For example, I am to be addressed as my most esteemed lady, and the Duke is your Imperial Majesty, rightful Lord of Freedom. Without the right titles, none of us can possibly be expected to respond to you. It's a simple matter of respect. You're very welcome, little lady. Van itt minden. Jaj, hát... Ja, azzal már beszéltem. Most már mehetek oda? You may approach. Yes. What's up, Drake? Az jó lesz, nem? Mi nem kell a tortája? Mi van? Nem tudom. So... Akkor hosszú izé kell, ez jó lesz. I am a Warcraft leader of dice and I'm also... Allow me to introduce myself with the... Jó lesz ez. Well, now. Finally some respect around here. Well then, Lady Evelyn, what brings you to the company of the Duke, the one and only rightful ruler of Freedom today? Ennek örült nagyon. De szénnéget a tortája kell a francnak. Na, mit kérdezzek tőle? Vajon tud erről valamit? Our old bodyguard? Oh, heavens, what is there left to say? She protected us until she didn't. And my dear father paid the price. I haven't heard from her since. She's dead and gone, I suppose. Oh, good for her. I should send her a cake. Only we haven't one to spare, you understand. But no, I couldn't possibly leave the castle. The horrors of war wait outside, child, and I can't have my people remembering them. No, out of the question. I have only your word that she's even alive, and we've just become acquainted. Then again... All right, I, in my infinite wisdom and appetites, have decided to do you a favor. I will give you something of extreme value if you will in turn do me a favor first. There is a portrait of me here. Certainly, you've noticed my beauty, my handsomeness, my regal demeanor. I am there with my father, his favored child. However, part of the painting is missing. When we split our lands after my father died, the Count took control over the old royal nostalgia. I'm sure the second half is there, and it proves that I was father's favorite. Return with it to me, and you shall be rewarded. What is there to say? The dreadful thing drags on, my insolent siblings refusing to give any quarter. But they'll come to their senses at some point and surrender. But until then,
Sweets do make the time pass more pleasantly. Don't you agree? Ez nevetés. Well, I didn't kill him, if that's what you're asking. I found him dead, with the murder weapon still sticking out of him. Oh, you know how things grow legs and walk off sometimes. Metaphorically speaking. I think one of my lovely spies told me someone locked it up on Father's robot's head. Giant, beastly thing. I'm afraid that robot is long gone. Probably turned to scrap by now. Hát akkor legyen ez. In the nostalgium, on the Count's land, I'm sure that wicked brother of mine keeps it there, and it will prove that I was always Father's favorite. Azok vannak itt. What other way is there to live? What? As a commoner? We've already got plenty of them, I'm afraid. But there's only one me. I owe it to my people to be the most me I can be. Pass me some sweets, will you? Na jó. Ja, itt egy kulcs. Vajon merre volt az a kapu, amit azt nyitja? Ahol voltunk az előbb, ami nem tudom merre volt, megőrülök. Ezzel beszéljek megint. You don't fit in here, my dear. Na jó. Hagyjál békén. Hol vagy, Dicey? Dobjunk egyet, jó? Szórakozzunk ezekkel. Az elment a nem tudom honnan, az is elment onnan. Most sem mehetünk az összes irányba. For the Baroness has won the role. All hail her rule and her rules. Ja, mindegyiknek van egy ilyen robotja, és harcolnak egymás ellen. Gondolom mindegyik meg akarja kaparintani a hatalmat. Erre van. Itt kell, de Baroness domain. Akkor menjünk erre. Ó, hogy neked még kell itt állnod, te nesze. Akkor nem megyünk arra. Hát ja. Nem elég az. Itt van valaki. Nézzük, mit akar. Mi van? Oitski. Kermana han. Dammai laga nesne. Hof ne non maneno. Otska, otska moama. Koska mun haikasngen. Take mole maikana. Oikes heille kuana. Oma snehena holo. Teine heirne. Moot kaanen muoneni. Oota snenalmein. Toire menala. Aanike. Tänä snaki. On ei. Poika neihnoho. Taake mun heireho. Ole. Toine. Ratskalainen. Ratskajuh. Lorne kana. Aake te mormanan.
Oketo menhele. Ménahína. Menehína. Tudom a nyelvüket. Hát? Ez így most mi ez? Úristen. Ja, jó van, belemásztunk a nem tudom mibe. Nem tudom, valami ménahína. Folyton azt mondta, hogy ménahína. Na jó van, vittünk neki valami gyűrűizét. A másiktól. Aha, szóval csak kétfelé lehet kimenni. Ména-hína. Hát mene, hína-mene. Hína-mína, pusz. És merre menjek? Nem tudom. Azt se tudom, merre vagyok. Na várják. Itt van ez a hülye. Hogy? Ména-hína. Ha ména-hína. Hát mene. Nem tudom, megyek erre. Ména-hína. Nagyon sok felét nem lehet menni. Ména-hína. Dika. Sokra nem megyek vele. De most azok onnan eltűntek, akkor oda vissza kell menni. Így, de zizegek. Ja, ezt csilingál, nem tudtam elképzelni, ki az, mi az. Majd veszek, a több lesz. De várj, most nem tudom, ez a őrhülye, az honnan tűnt el? Itt valamelyre erre nem tudtunk elmenni, ugye? Na, az ott állt. Ja. Remélem erre nem voltunk még. Ijjjjj. Ména-hína. Erre nem voltunk. Lehet piálni. Ména-hína. Jasszus, mi bajod van, ember? Kicsit részeg vagy? Hik! I'm never better. I'm gonna die in battle soon, and I did feel bad about it. But now I feel fine about it. Nah, kid, I'm feeling no pain these days. Felginkedolj. They're all the same side in the end. Now, shoo! Shoo! Na jó. Istenem. De nem ez a jó pofa. He? Ezzel is lehet beszélni. Kétetű. Jézus.
Mária. Tessék a szélből. Legyen az. Tessék, az jó. Jesszus, megint beszél. Te jóságos ez, Maria. Menjünk, ígyunk egyet erre. Ígyunk. Nem bírom. Ja, igen. A peltepű, a peltsepű, a peltepű, a peltsepű. A peltepű. Ajjaj. Oké. Aha. Ez valami időre menős izé. Hamar a gözös csúcsálatom. Jaj, ne. Jesszusom, nem akarok vele beszélni. Ja. Arra is van valaki, ott eltorszol. És azt nem tudom, hogy ezek vajon mit nyitnak. Muszáj nekem beszélni ezzel? Nem akarom. Welcome to Warriors Training. Úristen, normálisan beszél. Breathing, fella. Let's begin by chugging a pint of Zupa juice. Okay. That's what I like to hear. Now that our thirst has been sated, let's carefully stretch things out. Warriors protect their joints. Now for axe training. Swing wide. Imagine you're chopping down a tree. Imagine you're chopping down an enemy. Imagine you're chopping down a friend. You just murdered your friend with an axe. You're a warrior. Warriors don't think, they war! That's why it's called Warrior! Now we're working on our battle cries! We need to scream so that our enemies know that we're here! So they can be afraid and they die of fear! Can you scream hard enough to make strangers die? Várjál, ez a legjobb. Yes! Finally, let's focus on our motivation! Warriors need motivation! No! Warriors vagy Lixon? Mondd, hogy rarg! Battlezone inspirations! Nem hallottam! Is it glory? No! Is it one of the triplets? No! You're fighting for war! Because war needs warriors, and warriors need war! So every war you war yourself into is a new war for warriors! Have I said war enough that the word war no longer has any war meaning? Yes, roar! War! Super! War! Even wondered what she'd been caught up in. Ooh, but at least she felt motivated. That concludes Warriors Workout! Úristen. Akkor az valami edzés lesz? Fire Warrior. Aha. Jó, majd rájövünk. Ez jó volt.
Itt egy kicsit háborús az övezet. The Ezt mindjárt Baroness van lives atop Wildcard Hill, a training ground for war, and a home to warriors. It was not a place for children. But then again, thought even, Nem tudjuk nekik, hogy kell harcolni. Jaj, ne csak ne ilyenek legyenek. Én is tudok ilyet, ide nézz. Ide nézz. Táncolj. Há. Nehéz lesz ezeket eltalálni. Így, de nem eltalálnak hozzám. Ez csalás. Ez komoly. Ez nehéz lesz. Végre. Volna valami kard, vagy így, vagy akármi. Jaj, ez pont erre van. Hülye. Nem elmozdul. Ágyulni. Nem tudok olyan közét szerezni. Azt. Hát nem élet kéne. Túl sok életet állítottam be, én nem tudok harcolni, de jó. Nem adjatok annyit. Há! Dobás. Úristen, mennyi élet. Na mindegy. Nem, de egyet lőjünk el. Robbanó kocka. Jó. Na most gyerünk, takarodj arra. Azt fogod megcsinálni. Ne ugrálj! Ne. Nek az a dash-es hülyeség se rossz. Úgy üdösülök össze-vissza. Valamit. Szerintem dasseljünk. Haha, látásokra rajtattak is. Lesz a szíjjel dasseljünk. Ez az. Haha. Koordinát. Védelem élet. Meg az élet. Így fegyverközzünk fel teljesen. Meglepettél mi? Vagy mi nem? Hújj, az anyát füle. Ugye? Ajjajjaj, ez nem tetszik. De még egy ilyen védelmező szerint, úgy. Ó, ne alődözös hivaj szólítálom. Várjál, van kardon, de hülye vagyok. Elfelejtettem. Öljetek meg egymást, az az. Nézd, meg fogja lőni a haverját. Nézd, ha így állunk, akkor meglövi. Csak őt. Csak ugye megkésel. Várjunk, csak kiszólatolik. Azért megöldöző közben. Áucs!
Menj arra, Dicey, gyere. Így. Ezt kicsit felrobbantottam magunkat, nem van? Én csak ezek egy selős. Azaz. Így, nincs elég pont hozzá. Hülye. Nem baj. Az begőzöld. Jaj. Imádom, amikor egymást bántják. És széjjelitlek. Tudjunk egyet, meg kell az élet. Modellum be kettőt át tudjuk használni. Kis táj megvan. Nesze. Baj, dobunk. És lesz kalandunk. Szuper. Nesze. Jó, az már jövünk. Hihi. Ugye nem jönnek többen? De hogy. Nagyon akardom. Get him, Dicey! Come on, get on! Nincs egy fegyverem sem. Kardot akarok. Nem dobjunk. Nagyon jó az is. Az nincsen pont, na nem baj. Ez mondjuk jól jönne. Gyám, nem adunk ide. Robbanós kocka, élet, mi? Újság. Jól elfogtam. Jó, dobjunk. Jó, mindegy. Pim, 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 pim. Most fél van. Nagy sikerült. Nem jó lesz, az is jó. Jó, akkor jön még egy mert. Hát ha nem dobok kártyát, vagy olyat, amit ki is tudok használni. Amennyit dobok, annyit azt a kártyát tudom felhasználni, mennyi pontom van. És például ott a kardom. Ez itt a kard, az egyet ér. Egy pontot el is használjuk, úgy? És hát egyet dobtunk, vagy mi. Na jó, kicsit össze-vissza hadonáztam. És közben ott az a felső jeljelző, hogy elfogy mindjárt, ő is most fogyott el. Ez meg az, amikor sebzi őket a simán lenyileszkelt, amikor lelövöm előlük a kristályt.
Jaj, megint lesz egy olyan lesz ma. De jó. Azt hiszem kell egy pajzs. Ez a béka meg 0, annak nincs ára. Ennyi. Ez is jött. Az így jó lesz. Ezt is mondom. Nem gondolták komolyan ide. Na menjünk csak. Ha a dash-el is ki tudom dobni. Most 2-es dobtam. Fel tudom használni. Hű. Széjjel dash-el lettek is szét. Nézze. Na jó, dobjunk. Ezt azért épp jókor állítottam meg, nem? Pont a fejemen megy át a tűr. Na jó, van itt. Ez jöhet. Jaj, de az időt kell... nem megy. Hol a fegyver? Kard! Gyerünk! Dumbbell! Jó. Ez feldob valami másik lapot. Az jöhet. Ez jobban tetszik, jó. Jaj, jó volt csak ez. Azt kellett túlkocsi a terep. Nem. Szerintem rendesen. Van egy kis élet. Így. Dobjunk egyet. Van egy kis élet. De meghal. A kettes dobok az jó lenne. Kis bomba. Egy jó lesz. Nice. Mit nyertem ezzel? Lens of the spirit of the ruined Furtown manifests in the shape of a lance. Ez majd használatkor is kiderül, hogy mire jó. Thank you, veri a cicát. Köszönöm, köszönöm. Hey. Annak kíváncsiak, hogy mi lesz a való. Color me impressed. Most interlopers find themselves dead long before this point. A 10 hut. How did a child like you make it up here? A likely story. You must have just snuck past them. Blind chance. At ease, child. Well then, at ease even. Look at you. You're not even old enough to be a recruit. You're soft, aren't you? No, I suppose you're not. You're learning. But you are a long way from home. What can I do for you, even? Mit akarok ettől? Tényleg kíváncsiak, hogy ezek vannak.
Suddenly, I think, I found him too late. The murder weapon was still there, but someone took it and stashed it inside the head of his own personal giant robot. The robot's long since destroyed now. The Queen of All Random had it dismantled after my father died. I think she feared the old man, and that his murder came as a dark blessing to her rule. Ah, but you didn't hear that from me. Hát ugyanazt mondta, mint a másik, hogy eltűnt a fegyver, és akkor bele van zárva az apjuknak a robotjának a fejébe, amit szétszedtek, és most már csak alkatrészek. És valahogy a királynő meg valami eldugta, vagy mi a fene. Na, beszéljünk erről akkor. Simple thing, really, but it requires complicated strategy. One or both of my brothers defeated our bodyguard and killed our father. I don't let that stand, soldier, so I fight. And when I win, they will pay for their transgressions. Not surprised. Nishka's damn tough. And if anyone could survive out there, it's her. She taught me how to win a fight, taught me how to never surrender, taught me the importance of duty. Ez biztos nem akarja meg, ez nem mindegy. No, that would be a dereliction of duty. She wouldn't be happy to see me there, and neither would I. I respect us both too much for that. How is she, other than alive? Impossible! I am too busy waging and winning this war. A child coming here and asking for a gift? The sheer gall. But I admire the courage. Tell you what, even, I happen to own the mighty mechanical arm that once belonged to Nishka. If you can take it, it's yours. Mi van? Kell neki a műkarj? Mi van? If not, it ought to remind her of her failure to protect my father. This arm, it's only the most heavily guarded item in my entire freedom. I like your spunk, even, so let me warn you. You will fail. You may even die. So do the smart thing and go back to whatever teapot shack you came from. Ugyanazok a kérdések vannak itt. Me lose against a soft aesthete and a shrill maniac? Impossible. Even if they had the sense to ally against me. I would have won today, actually, if only my maneuvers hadn't been interfered with by those blasted colossuses. They're supposed to move just once a day. It's highly irregular, recruit. Right. A little girl controls the movements of the giants. Tell me the other one. If that were true, you'd be the most dangerous thing on the planet. And you wouldn't know what power you are wielding. It simply couldn't be true. Fight war, soldier. That's what leaders do. And great leaders, well, they win them. My brothers have been a blight on this land for too long. Can you defeat my robots to claim it? No? Well then, there's your answer, even. No tak opa. Cóż. Even knew what she needed to do to get something that would jog Nishka's memory. Win the most protected treasure in the most militarized kingdom.
She knew it would be hard, but she also knew that the chance of ending this war, if indeed she could end it, would be worth it. Fölmegyek és lelököm. Szóval annyiszor fog énekelni, jó? I miss my darling wife so much. I miss my darling wife so much. I don't know. We were in different areas when the Civil War broke out and have been separated ever since. She's trapped with the Count, and I'm stuck here with the Baroness. If I could just see her again, I'd tell her I love her, and that the second this war's over, I'm coming back to her, and nobody will ever separate us again. If only. Stella. Na, Isten, mindenkinek kell keresni valakit. De nem lövi el. Na azért. Ó, akkor szórakozzunk velük. Én. Dehogy is. Muszáj csinálni, mert különben nem megy el ez az útból. Ez is elment a nem tudom honnan, és az is elment a nem tudom honnan. Meg ez is elment a nem tudom honnan. Teljesen jó. Biztos. Arra még nem is jártam. The Colossuses moved once again, this time in favor of the Count. Ja, itt jön ilyen harcos vigyú. Hajrá. Finish this fight by destroying the tower. To destroy the tower, you must lead your plague piece onto the appropriate tile in order to fire your cannons. Ott van a kar. Yeah. Hajrá. Az anyád füle... Összes Mária. Ez így jó lesz. Hogy így sálltál? Ó, a rohadás. Ajajajaj. Ez úgy nagyon nem jó. Ajajajaj. Jól nem tudok menni, ott víz van. Bakker. Ez így nem túl jó. Folyton mozgunk, mint a hülye. Az jó, hogy itt. Hol vannak ezek a kis rothadékok? Ez mi? Német repült körbe valami izé. Ez mi a pokol? Itt van valami izé. Jaj, de kell majd elhozni ezt a bábut. És hogy egy ellenségnek való. Nem tudom kilépni ebből a nézetből, mert örökre így maradtunk. Szóval azt meglövöm. Semmi. Viszont még nem töltötted még be? Szuper. Hát nincs, csak akkor izélődik meg, amikor támadok.
Ja, de van. No, azt hittem, örökre így maradunk. The walls rise! Hol vagy, Darcy? Hagyja békén. Hát most nincs értelme a szeme, mindegy, semmi értelme. Nem baj. Shoot the button to fire the cannon. Oké, csak itt az az izé. Sérüljél csak valahogy a kis személy. Úgyni. Shoot the button to fire the cannon. Jaj, Darcy. Kell a kard. Na jó az, igen. Nézzük, mit csinál ez. Walls up! Megtámadtuk azt az izét, jó. Ó, ettől lövöldő szinten. És nem tudom, miért adnászok össze-vissza. Ó, annyira visszajöhet. Jó. Aj. Mondom, hogy láthatatlanságba el. Most kéne lőni vele. Shoot the button to Button, fire the cannon. Nincsen a kardom. Jaj. Adjak már egyet. Na végre. Kezdtek. Abból is nem tudsz de jó. Dobjunk egyet. Pajzsika. Élet nem ártana. Nem, akkor legyen az idő. Itt jó lesz. Look out! Walls are rising. Amikor maga falak jönnek fel. Jó.
a kis szeretett csomagot, főleg az itt. Köszi. Most kéne lőni az ágyból. Shoot the button to fire the cannon. Új. Ezt a szemetet felrobbantottam meg olyan. Watch out! The Baroness now has 2 cannons. 2 cannon. Ez nem hangzik jól. Kell a kardom. Igaz is jött. Jaj, ne. The walls rise. Úristen, ne. Az így nem ér csalás. Jaj, ne fog doblani. Ja, van élet. Élet. Na, elvesz, pusztítsuk el, mert az agyamra megy. The walls rise. Hát amúgy tudom. Csak ezt így el akarom már ölni végre. Úristen. Hello. Ugye nem tetszik meglőni. Úgy szólna egy ilyenhez. Oké. Shoot the button to fire the cannon. Oké. Akkor suttolom a button, most lesz fejlő. Nem látok. Már... Vagy lett volna rá idő. Oké. Basszusom. Jó. Élet. Érdekel, most erre megy el. Az is jöhet, hogy... Remélem eltaláltam. Vagy nem. Look out! Walls are rising. De jó parancsokot. Ó, végre egy kard. Azonnal. Azért. Oké. És megint lőni kéne azzal a bánattal, nem fog tudni. Walls rise. Jó. Nem ér. Mindjárt nem tudunk. Megisszuk az összes italt. Én csak jobb lenne rátállani. Jó, na sem látok semmit, szuper. The walls rise. Ja. Sokkal megdagott minden. Hehe. Ugrad, rendezzál. Kaptok egy olyan bombát, hogy magamat is felrobbantom. Menekülés. Skip. The walls rise. Haha.
meg, juhú. Ez a faj jó jönne. Fű. Skip. Shoot the button to fire the cannon. Hát ja. Már sem tudom, az merre van. Ja, itt van. Halfway there. Van bomba. Nem érdekel, bombázni fogok. Ez a rothadék. Meghalt. Nem mondod, hogy most halt meg. Aj. De most akkor nem mit csináljak. Mindjárt lerakom ide. Szuper. Walls up. Yeah. Menekülés. Dicey, over here! Oops, my bad. Mind went to a dark place there. This is what actually happened. És a kocak hogy örül neki. Harcél. Na jó van. Ebből most így elég volt. Nem bírom. Lesztek. Ma jól lehet vele pörögni. Esze. Na jó, nem? Simi. Nézd, hogy akar harcolni, látod? Kis harcias. Na jó, van, tényleg abba fejezem, mert elég volt ez. Jaj. Jó, és ugye magam köré terem az összes madzogott tekerem. Nem tudok már beszélni se. Na jó, van, csáó. Jó. Köszi. Na jó van. Jutszak át, csá-csá.